Oh Szia. shit. Here we go Szia. again. Koralló. Szia, Lavandris. Azaz. Hát te meg mit keresel itt összezáró 100 napra? Azt mondod? Hát persze, Jó van. Kezdjük el, én azt mondom neked. adom. Azt a szinkront, hogy ástunk. Ugye tudod, hogy Ne én ugyanezt a fogom fát, megkapni. újra. Ugye tudod, hogy ugyanazt fog... Ne, én fogom megkapni a fát. Nem. Jó van. Van almám. Na, speak, nekem is volt. Csak megettem, mert én ilyen kis éheske Csad. vagyok. Kicsinek crafting table-t. Én. Haha. Amúgy nagyon lesz speedrunoljuk, bátya, mert... Hát nem, élvezünk. A 100 figyelj, de az olyan sok amúgy. Igen. Én sose csináltam ilyet még. Remélem második nap meghalsz. Figyelj, gyere. Jövök. Igen. Aj, de jó. Miért laggoltam? Na szóval menjünk el. Fél. Vályomba. Aha, Pél. Ók. Fájomba. Gyere te, Nagyon Pél. csodálom rád. Ó. Hát a péló. Tesó, Ja. kancsal vagy bátya, mi van veled? Easy quick drop. És azt tudunk, szedjünk pélókfát. Szedjél már, én nektek elmegyek követni szélni. Oké. Pélókfa. Milyen fa? Pélók. De mi ezen a vicces? Én csak a fának a nevét mondom. Pélókfa. Pélókfa a legjobb fa a világon, ugye? Az. Hova tűnt a Akkor szóld a crafting table-öm? Nálam van. Ja? Nálad is maradhat. És a pélókfát veszek, Sun Crime. Igen. Ugye azonnal tűnjünk el, mert szerintem itt jönni Hát fog amúgy az a... minél gyorsabban Barrera. kell elmenni. Jön a barrera. Még amint lemegy a nap. Holy shit. Tehát ne hagyjunk meg be. Nézd, van péló. Pélókfa. Van pélókfa. De sok tojás van itt. A Tojás? pélókfának is van tojása. Tényleg? Igen. Milyen tojás? Hát nézd. Gyere. Így is nézem. Itt a pélóknak a tojása. Ja, Pélókfának. azt jó. Mit tudja? Nem tudom. Nem Ah. fognak csapni. A Ne. pélókfámmal. Még egy izé. Olyan bajom. Még egy pélókfa. Igen. Várj, még egy pélók. Figyelj már az animation-jüket. Minek? Ajjaj! Speed-en zombi. I believe I can